Jaj, a nagy sietségbe még kilötyögtetem. Ez itt a Kajakkaland. Sziasztok! A műsor az evezés, a vizek szerelmeseinek szól, és a mai nap itt Érsekcsanádon Viktor barátomat várom, aki hát az érkezését 6 órára ígérte, most 3-4 van, még nincs itt, de remélem, hogy hamarosan befut, és akkor meg tudjuk kezdeni azt a mai napra tervezett számomra különlegesebb túrát, aminek az apropóját az adja, hogy én tegnap voltam 50 éves, és így mára egy 50 kilométeres evezést terveztünk. Ha az időjárás engedi, akkor a Dunán, ha szelesebb lesz, ahogy a meteorológia jelezte, akkor a Vajas csatornán fogunk próbálkozni. Ha érdekel, tarts velünk, remélem, hogy Viktor is hamarosan befut, és akkor neki tudunk vágni ennek a mai lapátolásnak. Kijöttem a hídra, innen várom Viktort, vagy itt várom Viktort. Hát szélserezdül legalábbis itt a Vajasfokon. Cserébe Viktort se látjuk még. Viktor többszörösen eltévedt az idevezető úton, úgyhogy a kávéját nem csak kilötyögtettem, hanem most már el is hűlt, de ott a távolban érkezik, és sikeresen befut Viktorunk. Jobb később, mint soha, Viktor. Kezdődik a B oldal. Köszönöm szépen, figyelj odáll. Érkezésnek. A jó Isten értessen a B oldal első számát. Ja, hát ez ilyen. Köszönöm szépen. Kalocsán vagyunk, a Vajast választottuk végül, és lassan rá is ülünk a folyóra. Aztán megkezdjük az 50 kilométeres kis evezésünket Viktorral. És azt el szeretném mondani, hogy nekem az evezéshez kizárólag a bajai szamárfülkereskedésben vásárolt lekvár ad erőt és mindent lebíró akaratot. Ezúttal is köszönjük szépen Violának a lekvárt. Éljen a szamárfül! Azaz! Kalocsai indulással egy kis felfedezés a Vajas csatornán. Viktor barátommal némi ellenszélben, de csak sikerült összehozni az indulást, úgyhogy akkor hajrá Érsekcsanádig, majd meglátjuk, mit tapasztalunk a mai nap, meg hogy mennyire fogjuk ezt a kellemes szelet bírni. És akkor most Kalocsa, az irány pedig Feri. Érsekcsanád! Ez az. Magam részéről talán annyit, hogy hosszú kihagyás után az idei évben ez az első evezésem. Hát lehet, hogy egy kicsit ambiciózus mindjárt ezzel az 50-es túrával kezdeni, de hát
Ma erre neveztünk be. Ezt kell megoldani. Az idő csodaszép. Körülöttünk tavaszodik a természet, a táj. És ezt a részt, ezt a Kalocsa és Dusnok közötti részt éppen itt az ideje felfedezni. A Vajasnak itt a Kalocsa menti szakasza ilyen kis nádassal, meg fákkal tarkított. Nem olyan nagyon nagy távot eveztünk így az első kilométeren, hát nagyon sok horgásszal találkoztunk. Úgyhogy aki ezen a szakaszon evez, az folyamatosan figyelemmel kell legyen a part két oldalát elfoglaló horgászokkal, hogy lehetőleg a pecások zavarása nélkül evezzünk. Azért érdekes ez, mert ennek a víznek az elsődleges ilyen rekreációs célú használata az jellemzően a horgászatra alapul. Viszont most 2025 év elején elindult egy fejlesztés itt a Vajason, amely a Vajas evezési célú, hát nem is tudom, fejlesztésére irányul. Én borzasztó nehezen tudom elképzelni, hogy ha ez bekövetkezik és megvalósul, akkor a kajakosok, ha nagy számban megjelennének, a kajakosok, illetőleg a horgászok hogyan fognak majd egymás zavarása nélkül egymásra való, hogy is mondjam, maximális tekintettel megférni egymás mellett. Hát meglátjuk. De azt hiszem, hogy ezen a vízen ez egy nehéz kérdés lesz. Nem túl széles maga a víztest. Itt nagyon nagy figyelemmel kell lenni a pecásokra. De szerencsére mi most csak ketten vagyunk Viktorral, és megpróbálunk a lehető legkultúráltabb módon evezni, úgyhogy ne zavarjunk senkit, aki horgászni vágyik, vagy éppen horgászik itt a parton. Jobbra tőlem Kázmér Viktor barátom, Hello! Szia Viktor! A holevezzek.hu szerkesztője és a honlap frissítője, illetve tartalomgyártója. Kicsit a kamerát rátfordítom, és akkor még látnak is a kedves nézők, nem csak hallanak. És azt gondoltam, hogy ha már itt együtt evezgetünk a Vajason, akkor beszélgetünk Viktorral egy kicsit arról, hogy beállítgatom a kamerát, de akkor beszélgetünk Viktorral egy kicsit arról, hogy mi is ez a holevezzek.hu, miről szól, mi a célod, Viktor, ezzel a honlappal? Álljunk meg egy szóra. Viktorral olyan jól elbeszélgettem az evezés során a holevezzek.hu-val kapcsolatban, hogy a végén úgy döntöttem, hogy ezt majd egy külön epizódban fogom megmutatni nektek, úgyhogy most evezzünk tovább a Vajason, és a holevezzek.hu-ról majd nem sokára jövök a következő epizódban egy külön résszel. Köszönöm szépen. Szébi. Mondtam, hogy ne szólíts Szibinek. Ez most már kamerán van. Oké. A nyuszikán mehet? Az jó. Jó. Így húsvét előtt meg különösen.
Ülésemben van a tatyód. Köszönöm szépen. Lapátodat meg viszem én. Átsétáltatjuk a hajókat. Annak rendje módja szerint. Ezen a műtárgyon. És a másik oldalon kell keressünk egy beszállásra alkalmas helyet. Milyen kellemes. Egy kellemes kis hídacska alatt haladunk át. Ez talán már lassan Dusnok vonalában van. Vagy Bátya, nem tudom, meg kell majd néznem a térképen. Rövid térkép ellenőrzést követően azt állapítottuk meg, hogy ez itt most még csak Bátya település magassága, ahol most járunk. És hát előttünk van egy műtárgy, ami most éppen felnyitott állapotú, úgyhogy ha szerencsénk lesz, akkor kicsit bújdokolva ugyan, de át fogunk tudni jutni alatta, és nem kell átemelni. Mindjárt kiderül. Hát igazából a fejemet csak kellett lehúzni. És mivel bármi rendkívül élvezzük ezt az evezést, de mivel még csak Bátya település magasságába járunk, tehát még csak alig 6 vagy 7 kilométert eveztünk, most egy kicsit belehúzunk. És ez teljes egészében benövi a susnya? Igen, hát nem azt mondom, hogy mindenhol a teljes szélességében, de arrafele nálunk az alsó szakaszon benövi a vajast már a növényzet. Azért az ellenszélbe helyenként becsületesen bele kell kapaszkodni az evezőbe, hogy haladni tudjunk, vagy hogy fenn tudjuk tartani a sebességet. Na, rábukkantunk itt egy ki tudja milyen épületre. Majd megnézzük, hogy mi lehetett ez. Na Viktorom, vajon mi ez? Azt hittem, tudni fogod. Fogalmam sincs, hogy őszinte legyek. Rá kell majd keressek. Itt most lesz egy kis küzdés. Ezen az összeállt dzsumbujon, belőtt a fa, össze is fogta az uszadékot rögtön. Meg kell keresni a Megnézhetem? Ja, persze. Gyere csak. Hát meg kell keresni a legkevésbé összeállt részt, én úgy gondolom, valahol itt a fa környékén majd. És itt bal oldalon valahogy majd átküzdjük magunkat, azt lesz. Menni kell, nincs mese. Az a baj ezekkel a náttorzsákkal, hogy ezek összefogják annyira. Jaj, a lapát is be tud akadni, de hát ipoly 100-as élményeket. Némi küzdelem, de azért ez meg lesz. Ez még nem akkora. Ez még nem akkora probléma azért.
Na, túl is vagyunk a dolgon. Megnézzük, Viktor hogy oldja meg. Küzdés van. Küzdés van. És ráfordulunk ismét a szembeszélre, ami most jön is rendesen. Ó, de finom. Hú, azért jön a szembeszél. Igen. Vége a nyugalomnak. Na, kapaszkodjunk az evezőbe. Na, újabb kikecmergés. Talán annyi szerencsénk van, hogy egy hangyabokányit alacsonyabb a part, bár így se lesz sokkal egyszerűbb, mert azért még kellően magasan van, de hát ha sikerül vízbe pottyanás nélkül kiverekedni magunkat. Na. Viktor boldog. De mitől is ne lenne az? Újabb kajak sétáltatás következik. Akárhogy is. Hát ez van. Vigyázz, elnes. Valami hülye kirakta a kajakját itt keresztbe. Macarena! Na, most leülünk, kajálunk, aztán cipekszünk, nem? Jó, így. Szerencsére nem kell messzire menni. Csapd le, Viktor, le. Jó. Ezt az autós most megnézd. Meg is vagyunk. Dusnok településhez érkezünk lassan. Sűrűsödnek a pecások már. Messziről kiabálnak, hogy le vannak dobva a botok. Igazi jó kis falusi hangulatba csöppentünk egyik pillanatról a másikra. Előttünk egy híd, ami erősen kétséges lesz, hogy fogjuk megoldani, de rendkívül hajlékonysággal talán át tudunk bújni alatta. Nem vagyok teljesen biztos ebben, meglátjuk. Átférünk, Viktorom? Kicsit elbizonytalanodtam így a végére. Húha. Na. Lássuk. Úgy de csisszes. Meg lesz ez. És megvan!
Azt a betyár! Ez de jó volt, te! Csisszes, de jó volt. Feri, valljuk be. Azért 50 plusz 1 nappal kenés nélkül szárazon átcsúsztál. Kenés nélkül szárazon. Így. Átbújtunk. Úgy tűnik újabb átemelés vár ránk itt. Megnézzük, hogy hol célszerű tovább menni. Na, akkor kifelé, újfent. Annyi baj legyen. Csak valahogy hozzá kéne férni a parthoz. Igen. És egy újabb átemelés. Hát igen. Feri úgyis nyújtani akart, úgyhogy építődjön. A legjobbkor jött. De legalább viszonylag alacsony a part. Na, dusnokon vagyunk. Átemelés közben, ha lehet így mondani, hiszen félúton a csatorna két része között nagyon szép ez a kis település itt. Egy kis pihenés jól is esik. Aztán nem sokára megyünk tovább, hiszen a túra második fele még csak most jön. És akkor átcsorgunk mindjárt Dusnok településen. Jó napot! No, itt Dusnokon már mind a két oldalról horgászok között haladunk el. Próbálok nagyjából mind a két oldaltól megfelelő távolságot tartva viszonylag csendbe evezni, hogy ne zavarjam a békés petát. Van, ahol jó sűrűn ülnek egymás mellett. Talán ez a dusnoki rész, azt hiszem, a legsűrűbben látogatott szakasza, legalábbis ami a horgászat szempontjából, ami a vajast illeti. Jó napot! Mind a két oldalról itt vannak bent az úszók, úgyhogy... Jó napot! Nagyon szép szakasza ez a vajasnak, ez a dusnoki rész. Ez a ...51-es út, ami itt fölöttünk megy. Nem, bocsánat, az egy kicsit arrébb lesz. Tehát ez még nem az 51-es, az majd itt jön a strand után. Igen, ez még csak egy ilyen belső átvezető út volt. És majd itt nem sokára, igen, a következő híd az, ami az 51-es forgalmát átvezeti a Vajas fölött. El is érkeztünk az 51-es út és a Vajas kereszteződéséhez. Na lássuk. Átbújjunk a híd alatt. Elköszönünk Dusnoktól. És irány tovább Érsekcsanád.
Milyennek érzed eddig a vajast így dusnak után? Vajas. Vajas? De szép, nem? Aha. Nem, azt szeretem néha egyébként, hogy maratonokon is megyek, azt elkezdek egyszer csak nézelődni, előveszem a telefont. De hát mondjuk ez látszik szerintem az összes maratonon, hogy valahogy mindig előkerül egy telefon vagy egy kamera. Hát persze. Nem, azt sajnálom, hogy nincs rá most több idő. Nem tud az ember. Tehát, hogy én is ilyen táborozó szemmel nézem azért. Persze, hát ez biztos, hogy ezt a részt is ki lehet használni. Szarvason is, meg a Tisza, tehát a Holdkörösön, meg a Tiszató környékén, vagy a Tiszatavon is vannak ennyire ilyen meghitt, meg ennyire, hogy mondjam, érintetlennek tűnő helyek, aztán egyszer csak előkerül valaki. Igen, de itt azért nagyobb a nyugalom talán. Igen. Hát ezekért én oda vagyok, bocsánat. Na, megnézzük a bedőlt hajót, vagy a ladikot. A bakcsó meg elugrott a fáról pont. Régmúlt idők darabjai, egykor hasznos holmik lehettek. Jó. A téma a vízparton hever, mondhatni. És mindig találunk okot valamit lefotózni, vagy megörökíteni. Ez így jó is. Na, Mondtál itt a kap? igen, most lesz egy hattyú támadásunk, itt megpróbálunk valamiképpen majd kivédeni. Ő már nem az a menekülős típus. Viktor, még Haverom. küzd veled ezt a... Feri, haverom, gyere. Együtt úsznak. Gyere, kiskomám. Na gyere. Na, egy selfie. A barátkozás. Persze a hattyú valószínűleg csak a teritoriumát, vagy a fészkét védi. És nézd meg, milyen kis dőfösen így. Ilyen ipoi toszó mozdulatokkal közlekedik. Toszózó. Igen, megpróbál megfélemlíteni, elijeszteni. Édesem. Hát, menjünk, hagyjuk. Igen. Ó, jó napot, az a legjobb hely! Tessék? Ja, vagy Torokig, ugye? Aha, Csanádig. Ha ezt te irigylem. Ez milyen hely? Ez a tanyán. Tényleg? Most már duplán irigylem. Hogy látunk, még állatok is vannak. De jó! Na, gratulálok, ez jó hely. Köszi, hello! Hallod az életet? Ilyecskéket?